Szevasztok! Rikári vloggal jelentkezem Szolnokról, a szolnoki vasútállomásról, és átszállás közben itt fogunk egy kicsit körbetekintőzni, megnézzük itt az állomást és az állomás előtti teret, a Jubileum teret. Mögöttem ugye a Szolnok felirat az állomáson, és akkor járjunk is körbe, mert túl sok időnk nincs. Egy snitből fogom felvenni ezt a történetet. Ugye ez a szolnoki állomás ebben a formájában 1975-ben épült, és egyébként óriási nagy állomásról van szó. Magyarország egyik legnagyobb csomópontja, és tulajdonképpen a magyar vasúti hálózatnak a súlypontjában található. Nézzétek meg, hogy mennyi vágány van, és akkor ez még itt nem az összes, ami innen látszik, hiszen még a rendező is megtalálható, de hát az innen ugye nem látszik, hát gyakorlatilag a szolnoki pályaudvar, vagy pályaudvarok, azok akkorák, mint fél Szolnok, tehát tényleg nagyon nagy kiterjedésűek. Elmegyünk most arra, oda a vágányok végére, mert ott található egy gőzmozdony, és közben, amíg nem szól a hangos bemondó, addig mesélek nektek. Szolnok, hát minden városnál el lehet mondani, hogy már az őskorban, bronzkorban, kőkorban lakott volt, de talán inkább azt emelném ki, hogy 1075-ben alapították Szolnokot, és első Géza király nevéhez kapcsolódik ez az alapítás. Ez majd nem sokára egy másik videóban is elő fog kerülni, amit már múlt hétvégén felvettem Vácot, hiszen Vác alapításában is első Géza királynak szerepe volt. Egyébként ő 1074-től 1077-ig uralkodott, és nem összetévesztendő a kb. 100 évvel korábban élt Géza fejedelemmel. Na, hát itt eljövünk, itt a vágányok végére, nézzétek meg, hogy meg se tudom számolni, hogy hány peron van, és valami 10 sok személyvonatos vágány van, de azt hiszem talán 14-ig, vagy meddig vannak számozva a személyvonatos vágányok. De egyébként érdekes, hogy az ilyen 70-es, 80-as években átépített állomásoknál jellemző az, hogy bizonyos vágányszámok hiányoznak, és itt is van 2, ami hiányzik. Most hirtelen nem tudnám megmondani, hogy melyik 2 az, de majd belinkelem a vasútállomások.hu-ról az oldalt, és ott ez nagyon szépen le van írva. Na hát akkor nézzük csak meg ezt a nem is kicsi, ezt a gyönyörű gőzmozdonyt, ezt a 424-est, ugye a 320-as számú 424-es, és mellette található egy szabadra álló kijárati jelző, tehát szabad a kijárat a gőzösnek, mégsem megy sehova. Egyébként ugye a 424-es a mávakban készültek, és 1924-ben 100 évvel ezelőtt gördült ki az első 424-es a Mávak, későbbi Ganz Mávak gyárból, lakóhelyem tőszomszédságából. Úgyhogy idén 100 éves ez a típus. Egyébként itt, ha látjátok, 3 karral mutatja a szabadot ez a kijárati jelző. Ez azt jelentette ez a jelzés, hogy szabad a kijárat a 3. vonalra. Ugye az irányjelzési rendszerben ilyen jelzések is voltak korábban, ma már ilyen alakjelző, 3 karos alakjelző nincs. Hát nagyon röviden nézzük körbe ezt a kis gőzöst. Nem kicsi, hanem nagy. Nem kicsit, nagyon. Szépen megvannak rajta a táblák is. Ebből kiderül a gyári táblájából, hogyha ráközelítünk, hogy a Mávag mozdony és gépgyárban készült 1956-ban, 4935-ös gyári számon. 9 köbméter szén fért bele, és a vizes táblát azt nem látom. Itt közben jó nagy késések vannak, valami biztosító berendezés zavar van a 100-as vonalon, de mi szerencsére nem arra felé fogunk utazni. Ugye itt a Kádár címeres tábla, mozdonytábla, öntvénytábla, és akkor a súlytábla ugye a
Múltkor már valaki megírt a kommentbe, de már megint elfelejtettem, ugye az önsúly 143 tonna kiszerelve, a K és a T, ja, a többik azok meg a féksúlyok, ugye a K a kézifékkel fékezhető súly, 33 tonnát tud a kézifék megfogni, ugye hát legfőképp álvatartásra fontos ez. A T a tehervonati fékkel, az S pedig a személyvonati légfékkel való fékezésnél a féksúly. Ugye ez megfékezettség számításnál nagyon fontos, és nézzetek meg, itt vannak a kerekek, a rudazat, és nagyon szép állapotban van ez a gőzös. Látható, hogy ezt valószínű nem régiben legalább esztétikailag felújították. És akkor még annyit nézzünk meg, hogy itt az elején, itt a füstterelő lemeznél, ugye itt van ez a kis madaras mávag tábla. Hát nagyon szép, impozáns az a gőzös, de most mivel mást is meg szeretnénk nézni, és a vonat meg majd indul, ezért most nem időzünk el itt a 424-esnél, hanem megyünk tovább, még egy 20 percen van. Megyünk tovább, és egy kicsit körbe tekintünk itt az állomáson. Egyébként nézzétek meg, az állomáson ilyen a peronok végein ilyen fura aluljárók vannak. Ezek az aluljárók, ezek eredetileg ugye podgyász alagutak voltak, ahol ugye a targoncák át tudtak haladni egy ilyen lejtős pályán, és így akkor a különböző peronokra, akár ugye annak idején podgyászszállítás is volt, illetve hát posta és ilyenek, bár mondjuk a posta vonat az általában az első vágányra állt be, úgyhogy ott nem kellett ezeket az alagutakat használni. Egyébként ez a nagyjából itt az először vasútállomás 1857-ben épült, de egyébként Szolnokra 10 évvel korábban, 1847-ben ért el a vasút, csak hogy annak a végállomása az nem itt volt, hanem a Tisza partján, az Ószolnoki állomás, ahol ma a Reptár nevű repülési múzeum található, vasúti funkcióját az az állomás elvesztette. Egyébként vágány megy be oda, és néha külön vonattal szoktak is oda közlekedni. Azt hiszem most augusztusban vagy szeptember elején lesz is olyan külön vonat, ami ide Szolnokra fog jönni gőzössel, és akkor is azt nem tudom, hogy ki fog-e menni a Reptárba, de ebben most így nem megyek bele. Na, minden esetre itt nagyjából ezen a helyen 1857-ben épült először vasútállomás, a Tiszavidéki vasútállomása, ezt egyébként a nagyváradi meg a püspökladányi videóban már emlegettük, ugye Debrecen felé és Püspökladányban elágazva Nagyvárad felé indultak vasútvonalak, és hát azoknak tulajdonképpen a kiinduló pontja vagy a csatlakozó pontja az itt volt. Aztán természetesen azt a régi állomást már akkor a 19. században kinőtte a forgalom, és a 20. század elején Pfaff Ferenc tervei alapján építettek egy új állomást, vagyis hát bővítették. Egy nagyon szép állomás lehetett, de sajnos az az állomás a II. Világháborúban elpusztult, sokáig ilyen provizórikus épületek voltak, meg ami megmaradt, annak a romjain működött az állomás évtizedekig, és akkor a 70-es években építették ezt a modern állomást. Akkoriban egyébként Közép-Európa legkorszerűbb, egyik legkorszerűbb vasútállomása volt, nem csak építészetileg, hanem technikailag is, tehát a biztosítóberendezések és az egyéb technikai megoldások azok abban az időben a legkorszerűbbnek számítottak, de egyébként a mai napig is teljes mértékben megállják a helyüket. Ugye a Dominó 70-es tolatóvágányutas biztosítóberendezés van a mai napig, ha jól tudom, és hát a rendezőn, ugye a folytatólagos elrendezésű rendezőn, amit most igazából nem nagyon használnak, ott pedig korszerű vágányfékek és egyéb berendezések találhatók.
de hát ma már azt nem használják. Egyébként modern stílusú az épület, nem pedig szocreál, ugye ezekre a 60-as, 70-es, 80-as évek épületeire mindenki azt szokta mondani, hogy szocreál, de maximum az mondható el róla, hogy szocmodern, tehát az ennek a szocreálhoz semmi köze nincsen. Na most elmegyünk, az aluljáróba most nem megyünk le, hanem elmegyünk az utascsarnokba, de tudjátok mit? Egy percre lenézünk az aluljáróba is. Itt közben a Pest-Szolnok vasútvonal ugye 1847. szeptember 1-ben nyílt meg, ennek állít emléket ez az emléktábla, és tulajdonképpen ez a második vasútvonal volt, de mint mondtam, nem itt volt a végpontja, hanem az Ószolnoki állomáson, a mai Reptár Múzeum helyén, és egyébként az épület megvan, abban van a múzeum. Kicsit ilyen retrós táblák találhatók. Egyébként szerintem ott az első vágányon az Usgyi az lesz a miénk, Kunszentmárton Szentes felé fogunk utazni, de ez most nem témája ennek a mai mostani videónak. Közben érkezik a Romániába tartó vonat, ez megy Temesvárra, meg azt hiszem egész Bukarestig is elmegy. Ez a Traianus vonat, igen, ez Bukarestbe megy, és ezzel lehet utazni Temesvárra. Hát oda most nem megyünk, ugye a végén a belföldi kocsikkal, és akkor lehaladunk itt az aluljáróba, mert ott is vannak érdekes dolgok, de csak egy percre. Megnézzük ezt a végtelen hosszú aluljárót, ami a 10-sokadik vágányig tart. Nem tudom, hogy hanyadik vágányig vannak a személyvonatos vágányok. Még a legutolsónál szerintem soha nem voltam. Ugye itt az aluljáróban van éjjel-nappali büfé, de amikor az előbb lent voltam, akkor pont nem volt nyitva valami, gondolom el kellett ugrani valahova. De ami itt a lényeges, hogy itt ilyen kis kiállítás található az aluljáró vitrínjében, mindenféle vasúti relikviák, ugye jegyek, bélyegzők, utasellátós bögre, karszallag, különböző telefonok, CB és LB telefon, ilyenem nekem is van otthon, CB35-ös, ugye ezek polgári használatban is voltak, ezek már nem, ugye az LB-sek azok nem. Különböző utasítások és egyéb dolgok, kiállítási tárgyak találhatók. Oda nézzetek, még egy ilyen régi, szerintem ez váltózár lehetett valaha. Ez váltózárnak tűnik, de nagyon régi. Ilyet én nem is láttam még. És akkor olyan facsarnok volt jellemzően a régi vasútállomások előtt, és ez így védte az utazókat ki- és beszállás és átszállás közben. Itt Szolnokon is volt ilyen, pontosan ez volt az, és minden nagyobb vasútállomáson, de aztán ezeket idővel lebontották. Sok esetben tűzveszélyes volt, ugye a gőzösöknél a faszerkezet sokszor kigyulladt, nem tudom, hogy itt Szolnokon történt-e ilyen, de a nagyváradi állomással kapcsolatban olvastam ilyesmit. Tányérsapka a 80-as évekből, vagy 70-es, 80-as utasítások és a telefon, és akkor haladjunk is föl az utascsarnokba, és közben nézzük az időt, hogy nehogy lekéssük a vonatot. Ugye a mellékhelyiséghez is ezek a retro kivilágítható táblák vezetnek el, és akkor följövünk ide az utascsarnokba. Itt mindig nagy a forgalom, éjjel-nappal nagy a nyüzsgés, jövés-menés. Abban a bistróban kávéztam, és ezt most megmutatom, mert itt a kiállítás az itt is folytatódik. Ugye ez a távírda, az a nagy gép a távíró, és itt mindenféle, tehát tényleg be van rendezve úgy, mint egy korabeli vasúti távírda, hát mondjuk még egy 15-20 éve tényleg így néztek ki a vasúti távírdák. Ugye ott egy
Ott egy távirat, be van fűzve az írógépbe. Ja, az nem távirat. Az nem távirat. A távirat az ott van. Ilyen lyukszallagok is voltak, és aztán ilyen formában nyomtatták ki a táviratokat. Hát még a 2000-es években ilyen formájú táviratok voltak a vasútnál. És akkor autentikusan a fogas a különböző vasutas kabátokkal, ruhákkal, a szekrény az utasításgyűjteménye, a nyomtatványokkal. És akkor nézzünk be ide a másikba is. Itt is nagyon érdekes dolgok találhatók. Közben mondják a biztosító berendezés hiba miatti késést. Hát ezek tipik vasúti ilyen forgalmi iroda berendezések voltak, de oda nézzetek, még a kávéfőző is, meg a teljes kanna is be van készítve, mint kiállítási tárgy. Ugye fölötte vasúti térkép. És ami számomra, mint ex-forgalmász számára a legérdekesebb ugye a bazár, a biztosító berendezés, egy Siemens Halske biztosító berendezésnek a rendelkező készüléke. Hát ilyenen még én is dolgoztam annak idején. Ugye a forgalmi szolgálattevő ezen jelölte ki a vágányutat, illetve adott engedélyt a jelzők állítására. És akkor itt az iroda többi része. Hát bemenni nem tudunk, de innen kintről tulajdonképpen innen kintről is meg tudjuk nézni. Még itt van egy jegypénztár is berendezve, ugye a régi hagyományos jegypénztár kéregjegyekkel, amik így jegyfajtánként ilyen tartókban voltak. Hú, milyen szép az LB24-es telefon. Ez egy igazi ritkaság. És akkor benézzünk ide, még egy régi resti is be van itt rendezve, egy korabeli resti. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy biztosító berendezés hiba miatt a menetrend szerint 8 óra 16 perckor Nagyon jól néz ki. Tehát tisztára, mint a 70-es, 80-as években. Annak idején az is divat volt, hogy volt külön kultúrváróterem. Már nem emlékszem, de azt hiszem, ott ilyen könyvespolcok is voltak, meg ilyenek. Hát most ez ugye, már megpróbálunk belesni. De nem, mert ez egy másik helyiség, nem tudunk belesni. Nem tudom, hogy most ott mi van. Na, minden esetre itt átfutunk az utascsarnokon, és most már csak 10 percünk van, úgyhogy még az állomás előtti teret, a jubileum teret megnézzük. Ugye, amikor az állomás, ezt az új állomás épületet, tehát ma már 50 éves, lassan 50 éves új állomás épületet átadták, akkor 900 éves volt Szolnok, és ezért az állomás előtti teret jubileum térnek nevezték el. Most itt megpróbálunk kimenni itt a tömegben. Exit kijárat. És akkor egy röpke körbetekintőt itt tartunk, majd megkeressük a vonatunkat. Egy kicsit ellenfényesek vagyunk, de mindjárt beérünk az árnyékba, és akkor már ez nem fog problémát okozni. Tehát ez a kis parkosított tér, a jubileum tér, ugye gyakorlatilag 75-ben alakították így ki. Itt van az autóbuszállomás is, nem tudom, hogy ez a távolsági is-e, vagy csak a helyi. Egy kicsit innen is ránézünk az állomásra, egy percre. Így néz ki a utcafront felől az állomás épület, és akkor megnézzük ezt a csobogót. Hát ennek most elfelejtettem a címét. Egy ilyen modern térplasztika, és egy ilyen nagyon kellemes kis hőérzetet ad, ugye a csobogó, főleg így nyáron. Hát elfelejtettem a címét, majd lehet, hogy beírom a leírásba, vagy berakom a linkjét a köztérképen.
És itt ugye a toronyház, minden valamire való városba a 70-es években, a 70-es, 80-as években építettek egy nagyon-nagyon-nagyon magas toronyházat. Így van ez Szolnokon is, és itt ezen a központi helyen épült ez meg. És akkor menjünk tovább egy kicsit. Kellene itt lenni még egy szobornak, vagy műalkotásnak, de ezt most nem találom. Szép virágos kert van. Kellene itt lenni még egy alkotásnak, nevezetesen a pont Szolnok 900 éves jubileumára épült alkotásnak, egy kő alkotás, de ezt én itt most nem találom. Hát lehet, hogy most a keresgéléstől eltekintek tekintettel arra, hogy indul a vonat. Minden esetre elnézünk még akkor ide a buszállomás szélére. Ott megy ki épp egy csuklós Volvo. Hát ez a körbetekintő, ez inkább közlekedési szemmel volt érdekes. Most így az állomás előtti teret azt nem annyira tudtuk megnézni. Csak éppen, hogy futólag, hát nem találom azt az emlékművet, úgyhogy, de ott van szemben. Úgyhogy sétálunk, vagy szaladunk itt a buszállomáson, remélem, hogy nem fog minket baleset érni. Én azt hittem, hogy ez sokkal kisebb, de ez egy nagyon nagy, monumentális emlékmű, és betonból készült egyébként, szintén 1975-ben, és itt vannak a buszok, MAN, meg mögötte az nem tudom milyen. Hát szintén 1975-ben készült, és 9 ilyen tömbből készült, gyakorlatilag Szolnoknak a 9 évszázadát jelképezi ez a 9 darab tömb, és ilyen különböző történelmi események vannak rajta, hát kifaragva vagy kiöntve betonból, amik Szolnok története szempontjából fontosak. Látjátok, ott a középsőn ilyen vár is van, meg mindenféle történelmi események. Hát ezen el lehetne időzni hosszasan, de hát erre most sajnos nincs idő. Úgyhogy én most ezúton megköszönöm a figyelmeteket. Nem ellenfényben akarok elköszönni, hanem valami normális fényben. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy tetszett ez a kis röpke körbetekintő videó. Ugye nagyon sok itt a látnivaló, nem tudtuk olyan behatóan megnézni, de remélem, hogy azért érdekes volt. Rikári voltam, Szolnokról utazom tovább. Köszönöm, hogy megnéztétek, tartsatok velem legközelebb is, iratkozzatok fel, ha tehetitek, csatlakozzatok csatornatagnak, vagy a leírásban elérhető módokon támogassátok a csatornát. Jövök legközelebb is érdekes videókkal, sziasztok! Tschüss!